Jó estét kívánok! A szemfülesek már kiszúrhatták itt az Egyenes Beszéd ajánlójában, hogy itt lesz Róna Jágonál Helmeci László Szabó Gáborné ügyvédje. Nem véletlenül foglalkozik az Egyenes Beszéd is, és a Naphíre is ezzel a témával, hogy végre itthon van, Magyarországon van, Budapesten van az asszony, aki átverte Kósa Lajost. Nálunk is ez az első téma, Donát Annával, Ónodi Molnár Dórával és Gál Józseffel fogunk beszélgetni. Sziasztok, jó estét! Szerintetek, ha csak ennyit mondunk, hogy a csengeri örökösnő, és aki átverte Kósa Lajost, akkor ez így benne van még a közbeszédben, vagy ez megint egy olyan sztori, ami pár, lehet, hogy pár kellemetlen napot okozott Kósa Lajosnak, meg a Fidesznek, de már elmúlt. Hát attól függ, hogy milyen jelzővel aggatjuk ezt az ügyet, mert ha csengeri csaló, vagy csengeri örökösnő, akkor ez így el fog sikkadni. Ha viszont azt mondjuk, hogy a Fidesz egyik legfontosabb emberének csalásgyanús ügye, akkor, és nevesítjük, hogy ez a Kósa ügy, akkor vélhetően még tovább tudunk emlékezni, hogy egyáltalán miről van szó. Itt felhívnám a figyelmet arra, hogy ez hasonlóképpen volt a Tiborcz Eliosz üggyel is, hogy így emlegettük sokan, hogy emlegették, miközben ez Orbán Viktor ügye. Orbán Viktor egyik közvetlen családtagja érintett egy csalási ügyben, amit az Olaf jelentett. Ez nem Tiborcz István ügye egyedül, hanem ez a magyar miniszterelnök ügye. Az ő családtagja érintett egy ilyen súlyos ügyben. Én ezért nem is igyekeztem kerülni azt, hogy Tiborcz Eliosz ügy, mert ez egy ilyen szóvirág, ez sem egy szimpla csalás történik az országban rengeteg. Ez azért fontos csalás, vagy azért érdekes számunkra, mert Kósa Lajos érintett mi benne. Mi se szeretnénk, hogyha ez az ügy elsikadna, mert hogy nagyon kevés dolgot tudunk. Egy picit röviden most összefoglaltuk önöknek, hogy mi történt ma, meg mik az előzmények. Kórházba kellett szállítani azt a csengeri asszonyt, akit kedden adott át a svájci hatóság a magyaroknak, utóbbiak pedig egyből őrizetbe is vették. A nő kihallgatása ma reggel lett volna, csak hogy váratlanul rosszul lett. Ügyvédi elmondása szerint a nőt először az utóbbi napokban nagy botrányokat maga mögött tudó Honvéd kórházba, majd ezt követően a Péterfi kórházba szállították. A csengeri asszony még a választási kampány alatt került be a médiába azzal, hogy állítólag 1300 milliárd forintnyi vagyont örökölt, és befektetési tanácsokat kért Kósa Lajostól, a Fidesz egyik emblematikus politikusától, akivel többször is találkozott. És ugye azóta tudjuk a sajtóból, Helmeci Lászlótól, hogy részletes vallomást tett az ügyfele, ártatlannak vallotta magát, és továbbra is állítja, hogy létezik az örökség. Akkor ő Magyarország egyik leggazdagabb embere akkor pontosan ezek szerint, és Kósa Lajos pedig kezeli a vagyonát, tehát nagyon jó ember talált, akire egyébként rábízza a vagyont, hogyha megnézzük az elmúlt 8 évet, azért itt ennél sokkal nagyobb vagyont herdelt el a Fidesz, és nem beszélve arról, hogy valószínű, hogy itt a háttérben akár maffiaszálak is húzódhatnak, vagy akármilyen maffiaszálak is húzódhatnak. Ez most így miből gondolom? Bármi, tehát bármi lehet, hogy lesz valakinek 1300 milliárd forintja örökösként, tehát hogy történt, és egyébként meg egy tanult ember, mert feltételezzük Kósa Lajosról azért tanult, és azért sokat látott, hogy ő meg hogy veszi azt, hogy elhisz egy pár dokumentum alapján, hogy ekkora vagyon létezik, és ekkora vagyon történik, tehát szerintem ő se ártatlan ebben az egész ügyben, pláne arról nem beszélve, hogy ugye napközben változtak az ő nyilatkozata is, amikor ez kiderült, és akkor itt utalnék vissza, hogy ez a kb. 1-2 hónapos magyar általános választói amnézia, ami történik, szóval ezeket nyilván megint el kell mondani, és fel kell frissíteni, mert nagyon sokan már el is felejtették, hogy itt történt bármi is. Nem, nyilvánvalóan nem a csengeri nőről van szó, és nem az ügynek azokkal a részleteivel, amiben nagyon jó kis népmesei motivumokkal felmozdítva be lehetne rakni a blikbe, tehát hogy az embereknek amúgy ez a része biztos, hogy megmarad. Tehát a csengeri nő az egy jó kis játék, ezzel el lehet játszani. Itt sokkal inkább tényleg arról van szó, hogy, és azt gondolom, hogy olyan szempontból szerencsétlenül jött ez ki, hogy a kampány időszak alatt hetente kijött egy-egy ilyen téma, és így szerintem tényleg nem emlékszik már egy csomó ember, hogy mennyi korrupciós ügy, ami egyenként megállta volna úgy a helyét, hogy ebbe bele kellett volna bukni a Kósának is, mint ahogy a Semmi Zsolnak is bele kellett volna. Ez nyilván megvolt, és tényleg itt most adás előtt beszélgettünk Dórával, hogy simán megválasztották újra, minden gond nélkül. Igen, egyrészt azért, mert hogy átment, mondom, szerintem
miután a diszkurzusban ez úgy ment át, mint a csengeri nő, és most azon nevetünk, hogy ennyi pénz, valószínűleg egy-két nullát ő is eltévesztett, itt az időszenilis néni, aki hiszi a saját mesét, körülbelül ez ment át az emberek fejébe. És nem az, hogy itt, és alapvetően lehet, hogy nem is ekkora összegről, és nem is így van, ahogy ez a mendemondák mondják, nem ez a lényeg. A lényeg az, hogy itt van egy fontos olyan esemény, amiről bizonyos dolgokat elszóltak, bizonyos dolgok összejátszanak, és egyértelműen itt van valami a háttérbe, de az egész egy újabb puzzle darabkája a nemzeti együttműködés rendszerének, a korrupciós botrányainak, és hogyha ezt nem fúzzuk össze egy nagy közösség, ha nem úgy megy át a közbeszédbe, hogy ezek egy-egy fejezetei ugyanannak a nagy történetnek, akkor el fog felejtődni, mint hogy az Eliosz ügy is elfejtődött, mint ahogy a szarvasvadászat is elfejtődött, ez is el fog felejtődni. Nekem volt szerencsém ebben az ügyben, hát mostanáig utoljára, de aztán lehet, hogy most olyan információk derülnek ki, amik megszólalásra készítetik újra Kósa Lajos, de hogy én júniusban beszélgettem vele, és ugye ő akkor azt mondta, hogy az ellenzék tehet mindenről, tehát kvázi, hogy ők küldték oda hozzá, mert hogy az ellenzék a hatalomért mindenre képes, és azt is megkérdezte, hogy de miért csináltam bármi jogelleneset? És azért nem állnak össze a puzzle darabkái, mert erre a kérdésre még általában első jutunk odáig, hogy egy-egy ügy bírósági szakba kerüljön, nem? Tehát ezért nehéz ezekkel az ügyekkel érdemben foglalkozni. Az azért kiderült ebből az ügyből, hogy elképzelhető, hogy valaki lépre csalta. Még az is elképzelhető, hogy az ellenzék valamilyen fondorlatos, bár fondorlatnak sok jelét a választási kampányban nem láttuk, de annyira nagyon rajta voltak a hatalom megszerzésén, hogy találtak egy ilyen nőt, akkor is a Kósa Lajos szeretett volna ebbe a dologba bemenni. Lépre csalták Kósa Lajost, hogy úgy mondjam, és a haszonszerzés céljából ő el is különített sikerdíjat magának, amit az édesanyja nevére írt. Ugye ez volt a sztori. És itt igazából, ami miatt egy politikusnak hatalmasat kéne buknia, az, hogy meg akarta kerülni a képviselői vagyonnyilatkozatot. Ezt a vagyont ő el akarta titkolni. Hisz minek írta volna az édesanyja nevére a vagyonkezelési sikerdíjat? Sikeres vállalkozom, sertéstelepe van, vagy mi? Az édesanyjának, tehát gondolom jól kezeli ő is a pénzeket, de itt, hogyha egy lépést teszünk hátra, ugye ez, ahogy Anna is mondta, hogy ez sokadik dolog ebben az egész puzzle, ebben a kirakósban, csak az a baj, hogy az emberek már valahol beteltek ezzel, hogy na, még egy korrupciós botrány. Ha én azt mondom, hogy 1300 milliárd forint, az senki, maximum Csányi úr fel tudja fogni, hogy ez mekkora vagyon, vagy Mészáros Lőrinc, és akkor az, amit lehet kezdeni. De hirdelő elhangzott, hogy a magyar GDP 4%-kal. Igen, de hát de ezt az emberek nem tudják megfogni, és a Fidesz ezzel játszadozik, hogy na hát akkor, ha lopunk, akkor már lopjunk annyit, hát hogy aztán... Megmeri tenni, mert az ellenzékben nincs kormányzó képes erő, nem látják az emberek azt, hogy egy országot rá lehetne bízni erre az atomjaira esett, folyamatosan a saját ügyeivel elfoglalt ellenzékre, és ez valószínűsíthetően egy olyan, még a lopások ellenére is egy nagyobb bizalmat táplál a jelenleg regnáló kormány iránt, mint az ellenzék. Na, ha már itt azért egy momentum, neked egy ellenpés, és egy momentumos politikussal ülünk itt szembe, akkor ebben a két pártban van valamilyen koncepció arra, hogy mondjuk az ilyen ügyeket hogy kell tálalni, mit kell vele kezdeni, hogyha az ölükbe esik? És alapvetően én azzal kéne kezdeni, rengeteg ilyen ügy van, amit oknyomozó újságírók felderítettek, igazából nem olyan nehéz pár klikkeléssel elképesztő adag információ jön az emberekkel az interneten. Azzal se történik semmi, miért, mert a NER része, az ügyészség, esetleg indulnak ezek a nyomozások. A másik probléma pedig az, hogy tényleg az emberek fejében az van, hogy teljesen mindegy, hogy most egy 20. ilyen történet jön, most mi lesz jobb a más, az összes többi párt, akik már voltak kormányon, vagy már x ideje nézzük, hogy nem tudnak 5% fölé menni. Ám mondjuk pont az LMP meg a Momentum, nem látnak, igen, de nem látnak kormányzó képességet benne, ezzel is egyetértek. Én azt gondolom, hogy igenis van szerepe az ellenzéki pártoknak az ilyen történetekkel, méghozzá azért, mert hogy ebből lehet politikai ügyet csinálni. Nem az a lényeg, hogy eljut a bíróságra, vagy nem látjuk, hogy nem fog eljutni. Az lényeg, hogy átüsse az emberek ingerküszöbét, az lényeg, hogy megegyezzék ezeket a dolgokat. És szerintem az is a lényeg, hogy ha már azt látják, hogy
lehet, hogy rossz a Fidesz, mert lopcsa, hazudik, de legalább tud kormányozni, bezzeg a többiek nem. Hát itt a Kósa Lajos példája mutatja legjobban, hogy itt már nem csak erről van szó. A NER rendszerében ostobábbnál ostobább embereket raknak a legtetejére, és innentől kezdve az emberekre azt kell rávilágítani inkább, hogy ez a rendszer se fog tudni örökké működni, ez a rendszer se fog tudni kormányozni sokáig, hiszen Orbán Viktor alatt csupa ostoba ember van, akiket akár meg lehet vezetni, akik már annyira nem tudják, hogy hogyan lopjanak tovább, hogy már eszükbe se jut, hogy 1300 milliárd, ilyen összegek már nem is léteznek talán. Tehát, hogy ezeket kell tematizálni az ellenzéknek egy olyan érthető módon, az emberek értsék, hogy itt miről van szó. Mert mondom, ebből a népmese elemeket megjegyzik, a számokat nem, hát mi se tudjuk felfogni, de még akkor se azt mondjuk, hogy GDP 4%, ez a legtöbb embernek semmit nem mond. Látszik, hogy kell hozzá valami helyi beágyazottság is, mert amikor Juhász Péternek sikerült bejutni az 5. kerületi önkormányzatba, akkor ott folyamatosan szedte elő az ügyeket, és ott meg is roppant. A belvárosi Fidesz beleroppant abba, hogy egy ellenzéki politikus megállás nélkül pitbullként nem engedve a sztorikat el, vitte az ügyeket. És igazából ez a nagy kérdés, hogy az ellenzéknek hol van mozgástere, hogy tud fölépíteni olyan politikusokat helyben, akik ezeket az ügyeket hasonlóan a belvárosihoz tudja hozni. Nekem most van egy adatkérésem egyébként a fővárosán, de nem lövöm le a poént, és nem is tartozik a témához, remélem, hogy jó nyomon vagyok. És akkor én mondok viszont konkrétumokat, hogy az LMP mondta mindig azt, hogy korrupciós ügyészséget fel kell majd állítani. Mi mondtuk azt, hogy kirúgnánk Polt Pétert, ahogy csak tudjuk, mert ugye ő be van nagyjából betonozva, de az ő munkáját mondjuk is, hogy mondjam. Minden ellenzéki igen, párt mondta azért. De szerintem, tehát, hogy ha minden ellenzéki párt mondta, attól még nem lesz az LMP-től hiteltelen, mert ez egy olyan lépés, amit meg kell... Meg nem is fog megvalósulni attól, hogy ezt az ellenzéki pártok mondják. Hát igen, mert először hatalomra kell jutni, és kormányra kell jutni, de például Kósa Lajos ügyé, tehát, hogy neki le kellett volna mondania. Hát, de nem is lett már miniszter. Hát nem is lett már miniszter, az önkormányzati választásokat készíti elő, de Orbán Viktor mondta, hogy nem hagyunk senkit az út szélén, és itt nem az emberekre gondolt és a magyar lakosokra, hanem a saját embereire, ugye a saját fideszeseire. Gyurcsány Ferenc óta mindenki mondhatja azt, hogy bocsánat, de nekem nincsen morális kötelezettségem lemondani bármilyen korrupciós, vagy bármilyen botrányos úgy után, mivel Gyurcsány Ferenc sem mondott le az összedi beszéd után. Ez csak egy kis kitérő, de az LMP volt az, aki Hadházi Ákossal és Hadházi Ákos előtt és után is a korrupcióinfókon keresztül folyamatosan igyekezett felgöngyölíteni a dolgokat. Valamelyik eljutott az ügyészségig, nyilván mindegyik ott megállt, de szerintem egyetlen egy párt sem tárt fel annyi korrupciós ügyet, mint az LMP az elmúlt időszakban. Szerintem itt azért fontos dolog elhangzott, mert hogy összekötném a kettőt, igen, kellenek helybe beágyazott, vagy pedig ügyekbe beágyazott emberek, mint Hadházi Ákos, aki már nem LMP-s képviselő, viszont a nevéhez kötődik a korrupció fel. Nem, én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, mert hogy itt van a megoldás, hogy ha máshogy nem április 8-án, na ebből kéne leállni, igen, van egy közös ellenzéki minimum, az ügyészség és társai akos, igen, ezek tök jók lennének, de hogy kiderült, hogy ez hatalomra kell kerülni, hatalomra kerülni a NER-ben, ez most nem annyira egyszerű, mint az egy meg egy, elindulunk az országgyűlési választásokon. Sokkal inkább újabb megoldásokba kell gondolkozni, nem fog itt semmi se történni addig, amíg a közvélemény, amíg az emberek nem vonódnak be. Akkor az apátia, amíg akkor az apátia eddig nem lesz. Végül is ez sikerre vitt egy ügyet, a olimpiát ez sikerre. Volt egy, igen. Tehát, hogy ott történt egy olyan, ahol az embereket be lehetett nagyon is vonni, és a NER hátraarcot nyomott. Ezt akartam, de mi ebbe hiszünk, hogy több ilyen ügyre van szükség. Ha egyszer megtörténhetett, nem gondoljuk azt, hogy ez egy véletlen történet volt. Több ilyet kell csinálni, és ezen kell dolgozni. Na, akkor folytassuk pont ezzel, mert ugye a Momentum részéről, ha jól emlékszem, múlt héten szivárult ki az, hogy az oktatás lenne az az ügy, ami mentén még több embert szeretne a párt mozgósítani. És ugye elhangzott az, hogy Orbán Viktor senkit nem had az út szélén, főleg nem a fideszes politikusokat, de hogy az egri kisiskolásokat milyen tanteremben hagyták, és ez nem most kezdődött, hanem már az elmúlt egy évben is, na azt megmutatjuk most egy rövid bejátszóban. Az egri Hunyadi Mátyás általános iskola diákjait vizes falak, omladozó vakolat, földre terített felmosó rongyok és vödrök fogadták az idei tanévnyitó után, hozta nyilvánosságra a Népszava.
Az intézményben uralkodó állapotokról egy szülőfotókat is készített. Elmondása szerint az egyik tanító azt tanácsolta, inkább ne kapcsolják fel a villanyokat, nehogy valami gond legyen az átvizesedett falak miatt. Mint mondta, a falon kívüli elvileg vízmentes kábeldoboz vezeti a vizet. Magóné Borbély Ildikó, az MSZP frakció vezetője szerint az egri iskolát már korábban is rendbe lehetett volna hozni, de a kormány úgy döntött, van fontosabb dolog ennél. Például az egri futballstadionra 2,4 milliárd forint állami támogatást biztosítottak. És azért még hadd tegyek hozzá két elég elképesztő részletet, hogy megkereste a Népszava a tankerületi központ vezetőjét, aki ugye arra hivatkozott, hogy sokat esett most az elmúlt napokban az eső, és ezért történt a beázás, és erre reagált egy szülő a Népszavának, és azt mondta, hogy hát az előző tanévben is olyan körülmények között tanultak a gyerekek, hogy ha esett, akkor nem lehetett a villanyt felkapcsolni, teljesen eláztak a falak, beázott nem csak az aula, de a szekrények is a folyosón, benne a gyerekek ruhái, cipői az aulában állt a víz. Tehát, hogy ez nem az elmúlt pár nap termése, ez a sok-sok fotó. Börtönökben jobb állapotok vannak. Tehát a börtönben nagyobb luxusban rabosítottak az emberek, mint ahogy a gyerekek tanulnak ezekben az iskolában. Akkor itt most a tankerületi vezető lobbizik rosszul, meg az iskola, hogy nem tudja elérni, hogy ezt a pár 10 millió forintot megkapják a felújításra? Ez a baj. Tehát, hogy lobbizni kell. Tehát egy olyan országban kellene élnünk, ahol nem kell lobbizni, ahol azt mondja a tankerületi vezető, hogy szétesett az iskolánk, beázott, nem merjük felkapcsolni a villanyt, ennyi és ennyi forintra lenne szükség. Nyilván akkor azt mondják, hogy bocs, de kell stadionra. Tehát ez a probléma ma az országban, hogy nem lobbizni kellene ezekért a dolgokért. Mondjuk azt teljesen elképesztőnek tartom, hogy ez csak most derült ki. Tehát, hogy van egy ilyen állapotban lévő iskola, és hónapok vagy évek telnek el, hogy lényegében életveszélyes állapotok vannak, és ez most bukkan elő, tehát, hogy valóban nagyon félelemben élnek, és állandó kiszolgáltatottságot átélve az emberek, de emellett azért azt meg kell jegyezni, hogy amikor 2010-ben Orbán Viktor azt mondta, hogy államosítani fogják az iskolarendszert, mert hogy az önkormányzat rossz gazda, akkor ugye nagyon sokan örültek ennek a kijelentésének, hogy az önkormányzatok valóban különböző anyagi helyzetüknél fogva másképpen bántak az iskoláikkal, és most jön a nagy egyenlősítés, uh-huh. Mindenkinek jutni fog. Hiába mondták szakértők, hogy az önkormányzatok elég jó gazdái voltak az iskoláknak, ott igazából a finanszírozást kellett volna államilag helyreállítani ott, ahol egyébként nem volt elég. Egyébként viszont ott kéne hagyni helyben, hogy ott oldják meg, hiszen helyben látják a problémákat, majd az állam mindent megold központilag, hát így sikerül központilag megoldani. Ezer sebből vérzik ez az állami fenntartás, és ez a legkisebb probléma, hogy egy-egy iskolában egyébként ilyen állapotok vannak. Egyébként csak zárójelbe szeretném megjegyezni, hogy amikor ilyen képsorokat látunk, akkor én tulajdonképpen megértem Szabó Tündét, hogy kimenekítette ebből a rendszerből a gyerekét. Igen, és ugye a többiek már nem is válaszoltak a 24.hu kérdésére, hogy ki hol tanítatja a gyerekét a miniszterek, államtitkárok közül. Nem, de igazából ezek a képek is mutatják, és pár hónappal ezelőtt, pár héttel ezelőtt pedig kórházakról láttunk ilyen képeket, mutatják, hogy ennek a kormányzatnak hol vannak a prioritásai. A stadionoknál és hasonló történeteknél. Tehát, hogy, és a legnagyobb probléma, hogy egy ilyen hír már nem ráz meg. Tehát, hogy nem lepődik meg az ember, hogy lát egy ilyen kórházat, miközben, kórházat, iskolát, bocsánat ebben az esetben, miközben nyilvánvalóan több tucatnyi, több ezer ilyen iskola van az országban, mint ahogy már beszéltünk erről, ez nem egy mai hír, mégis ma derül ki, illetve az elmúlt héten jönnek ezek a képek, és tényleg itt erről van szó, hogy az emberek már nem mernek. Egyrészt elképesztő kiszolgáltatottságban élnek, másrészt, hogy lehet az, hogy a szülők éveket várnak arra, hogy mindig ígérik, hogy majd jövőre feleszújítva, és nem lesz felújítva. Mi pont azt gondoljuk, hogy na ennek kell itt véget vetni. Egyébként pont erre gondoltam, hogy azért a Momentumnak innen szép nyernie, hogy amikor ilyen körülmények közé engedik el a gyerekeket ezek a szülők naponta, akkor nem mernek szólni. De fordítsuk meg, vegyük egy kicsit személyesebbre. Azt tudom, hogy neked van gyermeked, nem tudom, hogy itt nekem nincs. Publikus-e, hogy mi a helyzet. Azért kérdezem csak, mert hogy szülőként ki az, aki oda menne és verni az asztalt, hogyha ez van? Vállalva az összes konfliktust, és esetleg a gyerek számára a hátrányokat, amikkel egy ilyen vita jár.
meg ez összetettebb, tehát egy kisebb közösségben persze. Nem szabad szembe menni azzal, akinél úgymond a hatalom van. Mert még valahol van respektje ott az iskolaigazgatónak, meg a kocsmárosnak, meg a házi orvosnak, tehát ilyen kisebb közösségekben. És ez a probléma, hogy nem mernek az emberek szólni, nem mernek semmit csinálni, mert szerintem megvan a felelőtlen, mert azzal fog szembesülni, hogy vagy aztán nem mehet a gyerek abba az iskolába, és akkor két faluval odébb kell bevinni mindig reggel, visszahozni. Ha nincs autónk, akkor a tömegközlekedés. Tudjuk, hogy milyen állapotban van egész, uh-huh. az egész országban, és inkább hallgatnak, és azt mondják, hogy hát jó, akkor legalább ez van. Azon csodálkozom, hogy tényleg, amit a Dóri is mondott, hogy nem derült ki ez az eset előbb, és valószínűleg még nagyon-nagyon sok ilyen van. Ezt mondtam én is, igen, elképesztő a kiszolgáltatottság, az emberek nyilván egymásról nem fognak rosszat menni egy olyan közegben, ahol ez visszaérősülhet. Az én kérdésem az, hogy hol vannak a politikusok? Tehát ki az, mert hogy ezeket a témákat a politikai térbe be kell emelni. Hol vannak ezekben a kisebb településekben a helyi ellenzéki pártoknak a helyi szervezetei? Mert az, hogy a Fidesz mindenütt ott van, és emiatt sem merik a szülők, a tanárok felemelni a hangukat, mert hogy ne adj Isten, mondjuk pont a helyi Fidesz rakta oda az iskolaigazgatót. Ez tök egyértelmű, és nem is tőlük várnám el, hiszen nekik másnap is be kell menni a helyi munkahelyükre, ami ugyanúgy a helyi nagy kisuraktól, nagyuraktól függ. De hol van ilyenkor a helyi alapszervezet, aki kiviszi az ügyet innen? Ebből az is következik, hogy is még hogyha a szülők mennének is beszélni, helyi politikai erő támogatása nélkül nem tudnak semmit elérni? Hát biztos, hogy a szülők bátrabbak lennének akkor, hogyha nem éreznék magukat nagyon egyedül. Bár hozzá kell tennem, hogy ez egy ilyen Kádár rendszerből örökölt attitűd a magyar társadalomnak, hogy egyéni stratégiákat keresnek, hogy inkább minden eszközt megragad arra, hogy kimenekítse a állami iskola rendszerből a gyerekét, vagy minden eszközzel kimenekítse saját magát, vagy a családtagjait az állami egészségügyből. Ugye az egész hálapénzrendszer meg a különböző kiskapuzás arról szól, hogy hogyan próbálnak az emberek egyéni stratégiák mentén dönteni, és semmilyen közösségi dologban nem részt venni, vagy közös akcióban. Egyébként, hogy Szabó Tünde államtitkár mennyire az empátiának a totális hiányáról árulkodik az a posztja, ahogy kirakta büszke anyaként a gyerekeit a évi 2 milliós tandíjba járó gyerekeiről és tandíjval rendelkező szülőként a képeket az internetre, az pont az, hogy miközben ilyen állapotban vannak iskolák, és nem kell fizikai állapotra gondolni, most arra is gondolhatok, hogy nincs tanár, hogy romlik az iskolákban a minőségi munka, hogy nem tanulnak meg a gyerekek rendesen írni, olvasni, számolni, tehát persze, hogy a gyerekeket menekítik ki a szülők, ezért éjjel-nappal dolgoznak, másodállásokat vállalnak, gürcölnek, 60 évesen rákba meghalnak, és akkor azt látják, hogy egyébként az a felelős államtitkár, aki ezért a rendszerért valamilyen módon felel és dolgozik érte, az egyébként viszont egy 2 millió forintos magániskolába járatja a gyerekét. Ezért nagyon kiborító az az. Egy ilyen kedves pont. Ennél még sűrűsebb a történet, ez nem csak empátia hiány, hanem fogalma nincsen arról, hogy mi a magyar valóság. És ez a legszomorúbb, hogy miniszteri, államtitkári szinten, a szakértői szinten hírek, nem tudják. Ezek a hírek, amik ilyenkor bejárják a sajtót, nem jutnak el. De hát most beszéltünk arról, hogy nem járják be a sajtót. Tehát, hogy ez nem egy mai hír. Hát mondjuk ez nem egy mai iskola, kórház problémák azért bejárják. Azért biztos csak nem egy olyan sajtószemlét kapnak, amiben a Magyar Időket, meg a Magyar Hírlapot szemlézik csak. Én nem lepődném meg, hogyha ezeket nem olvasnak. Ott nincs, ott miért kéne szembesülniük a hétköznapi valóságokkal, azt mondják úgy is, amit megmondanak nekik, hogy mondaniuk kell. Előre megvan, hogy itt nem arról van szó, hogy egy oktatási rendszeren dolgoznának, hogy itt reformokon dolgoznának, aminek terepmunkával jár, amivel azzal jár, hogy felmérjük az alapotokat. Nagyon dolgoznak. Egy csapat van, aki most a Nemzeti Alaptanterven dolgozott Csépe Valéria vezetésével, akik kaptak egy lehetetlen határidőt, amit ő maga is bevallott, hogy ezt nem lehet követni. Összecsaptak, és hogyha az ember belemegy, nem tudom mennyire olvastátok, olyan hú de nagy reformötletek nincsenek benne, ráadásul az egész egy ilyen nagyon szép buborék, egyfajta módszertana, ettől nem lesz más. De azonban 28 éve dolgoznak a NATO-n, de nem is lesz de ez megint egy kiszervezett történet ilyen szempontból. Kásler Miklósnak és az alatt dolgozó államtitkároknak fogalma nincsen a magyar valóságról, a gyerekeiknek sincs, a családjaiknak sincs, és amúgy a
Fidesz szavazó, főszavazó vezetőnek sincsen. Egyébként, hogy mennyire nincs, akkor döbbentem meg, amikor megtudtam azt a hírt, hogy van egy pár olyan felsőoktatási intézmény, amelyik nagyon nagy bajban van. Ezek a vidéki főiskolák, amelyek aztán ilyen egyetemi rangot kaptak, alkalmazott tudományok egyetemi, vagy milyen, hát ilyen hangzatos nevük, de hogy nagy bajban vannak gazdálkodásilag, és annyira nincsen a minisztériumban se jövőkép arról, hogy milyen felsőoktatást szeretnének, se arról, hogy egyébként mi legyen ezekkel az intézményekkel, hogy a szomszédos egyetemek kancellárjait hívják be ezekbe az intézményekbe, hogy világítsák át a rossz gazdálkodásnak az okait. Nem a minisztériumnak van szakembere, aki megnézi, hogy mégis mi történik, hány hallgató van, és ez így van a közoktatásban is. Teljes mértékben kiestek a szakemberek a kontraszelekciónak, tehát a párthűségnek most már csak a párthűség számít, tehát szaktudás egyszerűen kiolvadt ebből Orbán a rendszerből. Orbán Viktor építi a második kommunizmus, tehát ez ide fogunk kiukadni a végén, és azért nincsenek jó szakemberek, mert elmentek külföldre, vagy elmentek trafikba eladónak, mert ott több pénzük van, nagyobb ért kapnak. Van, amiből több van. És ha már a valóságot akartuk bemutatni, akkor a valóság egy újabb szeletét fogják most itt látni a nap képe formájában. Mini biológiai óra lesz ez most, és egy kicsi fogalom magyarázattal is fogunk itt tartozni, mutatjuk közben a nap képét. Hát bemutatom itt most önöknek a Rattus norvegicust, ami a vándorpatkány a magyar nevén, 99%-ban Budapesten ezzel a fajta patkánnyal találkozhatunk. A 430-as számít mellette pedig azt jelenti, hogy ennyi bejelentés érkezett a fővároshoz itt a nyár folyamán, ami a másfélszerese a korábbi írtási időszakban beérkezett panaszok számának. És ugye azért is érdekes ez a történet, aminek ugye az az apropóra, hogy Vénaszhely Márta szeretné megtudni, hogy összefüggésben van-e a patkányok elszaporodása azzal, hogy bár a Bábolna Bio 1971-től végezte a fővárosban a patkányírtást, lecserélte a főváros ezt a céget. De sikerült ezt a cserét úgy megejteni, hogy előbb állították le az előző céget, mint ahogy munkába lépett volna a következő, és akkor ennek és a patkányok örültek meg. Igen, pontosan, és hetekig nem volt patkányírtás, pont a legnagyobb melegben, pont akkor, amikor a szemetet kidobják, a kukák túlcsordulnak, mert egyébként nincs ember, aki elviszi a szemetet, tehát az FKF is problémában van, és akkor még a Bábolna Biót kijátszuk, aki egyébként nagyon jól végezte, tehát hogy jól végezte a munkáját, és akkor valami mutyin keresztül kihozzuk ugye győztesnek a több indulót, ugye ott volt egy ilyen, hogy többen... RMBH konzorcium. Igen, ugye itt több cég társult, és akkor módosították útközben még a pályázati feltételeket is, hogy pont beleférjenek abba a, nem tudom, tavalyi forgalomba, 442 millió, ha jól emlékszem, hogy akkor most az bejusson ez a cég is, és megint kiszenved a végén, kiissza meg a levét az egésznek a budapesti lakosok, meg a magyar Talós lakosok. Talós Isten inger küszöbét megütötte ez a sztori? Biztos, hogy nem. Nem volt erről biztos, szó, hogy, vagy ő erre biztos, soha hogy, nem biztos, hogy nem, Talós István inger küszöbét sokkal nagyobb problémák nem ütik meg, úgyhogy én, mint fővárosi képviselő, ezt már tapasztalom május óta. Itt megint az történik, hogy Talós István mögött valószínűleg, mert Talós István kezek közül kicsúszott a városnak az irányítás, ezt már évekkel ezelőtt láttuk. Talós István háta mögött megint putyiznak, ugyanez volt a hopon-hopó buszokkal is egyébként, amit sikerült aztán megakadályozni, mert nagyon nyilvánvaló volt. Ugyanez van a patkányírtással, csak ugye itt későn derültek de ki ezek a dolgok. De hogy összeköti ezeket a sztorikat, amiről beszélünk, egy közös, tehát a leromlott iskolai épületek, a leromlott egészségügy, tehát hogy itt van egy közös pont, az az, hogyha a Fidesznek A pontból B-be kell valamit megszervezni, ha logisztikailag kell gondolkodni, ha meg kell szervezni intézményrendszereknek az együttműködését, azonnal borul minden. Tehát, hogy egyszerűen azt kell, hogy mondjam, hogy ezer sebből vérzik a kormányzásuk. Egy csomó helyen inkább az látszik, hogy a csinovnyik bénultság miatt, hogy az állandó parancsra várás és a megfelelési kényszer leállít hivatali ügyintézéseket, és így megáll az ország egy csomó. Nem az az elsődleges szempont, hogy működjön, hanem az az elsődleges szempont, hogy mennyit tudunk belőle kilopni. Na jó, de miközben ezekkel a hírekkel van tele a sajtó, és egyébként ide tartozik a fővárosi közlekedés is most, meg az egész Csepel körüli káosz, megválasztják őket.
helyi szinten hát is, itt az és országosan a, miről is. Beszéltünk már a Kósa Lajos kapcsán. De az emberek hogy... miért nem azt nézik, hogy mennyire működőképes a város, ahol ők élnek? De azt is nézik, hogy mennyire működőképes dolgok történnek a túloldalon, és ha egyszerűen nem mutat erőt az ellenzék, akkor azért nehéz a választópolgárokat minden szempontból kárhoztatni. Tehát, hogy azért... Tehát, hogy is jobb híján szavaznak a Fidesz? Sokan, igen. Hát még mondjuk pont ennél az ügynél azért nagyon nehéz, igen, látok egy csapat patkányt a házam előtt lent, amikor megyek fel a panel 10. emeletére, de közben azt is látom, hogy épül az új piac. Meg egy csomó ilyet látnak. És ez most, főleg most, hogy közelednek az önkormányzati választások, és amikor a szemét, patkány, kényelmetlenség a tömegközlekedésen, de közben épül, meg azt mondják, hogy a gazdaság fejlődik, és hát én szeretnék nekik hinni, mert mindig szeretnék a győztesek oldalán állni. Én ezért nem a választókat büntetném, vagy nem büntetném, hanem őket hibáztatnánk. Itt inkább sokkal arról van, tényleg alternatívát kell mutatni. Hát meg kell tudni mutatni azt, hogy csomó olyan dolog van, ami igenis a helyi önkormányzatnak lenne a dolga. Kik irányítják a helyi önkormányzat, ki irányítja a fővárost. És ráadásul azt is nagyon szépen meg lehet mutatni a nyáron, azért többünk próbálta kisebb-nagyobb ügyeken keresztül bemutatni. Rengeteg minden van, amit közösségileg, amiről már beszéltünk, hogy kiírtják a mai ember, sőt, a társadalomban soha nem volt benne igazán ez a közösségi együttcselekvő mentalitás. Ezt kell visszahozni, hiszen rengeteg olyan pici projekt van, amit 10-20 ember a saját kis környezetébe filérekből meg tud csinálni. Amúgy tegyük hozzá, mind az önkormányzatnak lenne a feladata, mint ahogy a patkányírtás is. Bár azért az egy fontos dolog, ami nem volt most a hírekben végigmondva, hogy azért az emberek ne kezdjenek el patkányokat fogni, mert egy dolog van, amit nem szabad egyedül lekiállni, elkapni. Azért nem, ebben a hírben mondjuk ez az egyik legfontosabb, mert most az nem tudom mit csinálni, hogy hány bejelentés van, és hogy akkor kivizsgálják-e, de hogy a patkány magától nem bánt. Nem, most már megvan az UC-nek a bejelentő száma. Igen, volt egy időszak, amikor... magától? Ez is a hír része tudni. Volt, hogy csak a melegre, meg az ételre megy a szemétbe, amúgy nem megy az emberek közé, és nem akar semmit az embertől, és nem bántja, kivéve ha megijed, akkor viszont igen. Én legalábbis nekem ez volt a nagy tanulság ennek a mai hírnek, amikor olvastam. Találkoztatok már patkánnyal? Én igen. Találkoztam. Láttunk. De viszont visszatérve, ez nagyon fontos dolog, hogy Tarlós István újraválasztás és a budapesti dolgok. Pont a múltkor megnéztem, ciklusonként 150 ezer szavazót vesztett folyamatosan Tarlós István. Tehát az első megválasztása óta 150 ezerrel csökken mindig a szavazatszáma, tehát nagyon, tehát megvan a valószínűsége annak, hogy én... Igen, megvan a valószínűsége annak, hogy következő választáson nem tud neki menni. Lehet, hogy ezért is gondolkodnak ugye az önkormányzati rendszer átalakításán, de ez a patkány dolgot és semmi olyan dolgot nem fog megoldani, ami közvetlen környezetünket érinti sajnos. Itt jön az, hogy innen szép veszíteni, és itt van az elképesztő felelőssége mindannyiunknak, aki az ellenzéki oldalra sorolja magán, mert hogy van egy másik szám is, ami meg azt mutatja, hogy még így is Tarlós István nyerne. Tehát, hogy itt inkább ezzel kéne kezdeni valamit, tehát én örülök annak, amikor felhívjuk a figyelmet, hogy Tarlós István mennyire nem vesz figyelmet, vagy mennyire nem foglalkozik ezzel meg azzal, de hogy közelednek az önkormányzati választások, és nincs egy hiteles kihívója Tarlós Istvánnak, nincs egy olyan ember az ellenzéken, vagy az ellenzéken nem csak pártokat értek, akit ki lehetne nevezni arra, hogy na igen, ha nem Tarlós, akkor ő. És az a baj, hogy erről kéne beszélni, arról kéne beszélni, az embereknek alternatívát kell tudni mutatni, akár emberek, akár cselekvésen keresztül. Egyébként én hetente kettő témával szoktam előjönni főváros kapcsán, ugye május 30-a óta vagy a fővárosi képviselő Csárdi Antal után, és annak a 70%-át nem érdekli a sajtó, pedig tehát hogy a maga visszajelzések azok, hogy hát igen, ez nem is fontos, az is fontos. És nem, okay. Tehát, nem hibáztatom a sajtót, mert a sajtó nyilván eldönti, hogy miből tud a legjobb profitot termelni magának, és akkor azokat a témákat is karolja fel. Jó témákat kell elővenni. Igen, pontosan. Pontosan, de mit tudom, hogy ott volt a metrójegy ellenőrök ügye, hogy ott dekkoltak szegények a táskájukkal, az esernyőjükkel, a kabátjukkal a mozgó lépcső mellett. Tehát nem tudták bevinni az üzemi helyiségbe a táskájukat, és ennek kapcsán én felszólaltam, tartottam sajtótájékoztatót, senkit nem érdekelt, Dabózi Kálmánnak írtam, utána beszéltem is fel, és mondta, hogy igen, elkezdték rendezni az ügyüket, és hogy most már megnézzük, akkor szinte
metró aluljáróban már nem ott minden kint vannak a táskák. Tehát, minden elismerésem a jegyellenőröknek, tényleg heroikus munkát végeznek. Nem, nem árt olyan témát választani, hogy minél több embert érint. És akkor, meg az akkor meg az a probléma, hát nem hogy... Nem örvendenek a legnagyobb népszerűségnek. De, de akkor meg az a probléma, hogy túl általános, és akkor ez senki se érzi a saját bőrén, és ez 1300 milliárd forint. Remek média tréningek elérhetőek azok. Igen, én ismerem ezt a pozíciót, nagyon könnyű azt mondani, hogy bezzeg a sajtó ott lett volna, de azért tegyük hozzá azt, hogy arra is le kéne szokni, hogy sajtótájékoztatókon keresztül próbáljuk megváltani a világot, mert azzal nem megyünk semmire. Viszont tovább kell mennünk, mert ugye Eger Budapest után a nyíregyházi ügyel is foglalkozunk. Első hallásra 4000 forint 4 óra parkolásért az elég sokkoló, de talán ez a történet nem annyira fekete-fehér, mint ahogy elsőre tűnik, mutatjuk röviden a lényegét. Voltak, akik szívükhöz kaptak a nyíregyházi kórházban, amikor meglátták a parkolási díjról szóló számlát. Az első fél óra ugyan ingyenes, de ezt követően brutálisan magas összeg is összejöhet. A belső udvaron ugyanis 4 órányi kocsival történő várakozás 4000 forintba is kerülhet. Igaz, ennek az a célja, hogy minél kevesebben parkoljanak itt. A kórház azt javasolja, hogy az intézményhez közeli parkolóházat használják a látogatók, ahol óránként 400 forint a parkolás ára. Országszerte problémát okoz, hogy a kórházak nem egyszer a magas parkolási díjakból szeretnének többletforrásokhoz jutni. És ugye azért volt egy olyan érv is itt, hogy a belső udvar, a betegforgalom zavartalansága, a mentők miatt jó lenne, hogyha nem azt használnák az emberek. Szóval, hogy ez egy legitim eszköz? Vagy ez megint arról szól, hogy nincs pénzük a kórházaknak, és akkor nyerészkedni próbálnak szerencsétlen betegeken. Hát én nem tudom, hogy ezen olyan nagy bevételt tudnak-e generálni. Ez nem derült ki most a hírből, hogy ez mekkora bevételt jelenthet. Hát ugye az... úgy van, hogy az első fél óra ingyenes, és akkor igen, utána 4 óra... Igen, de hogy ez éves óra... szinten, ez mondjuk egy kórház igen, életében mit jelent, azt gondolom, hogy inkább itt valóban egy ilyen forgalom szervezési történetről van szó, a piac követelményei érvényesülnek, tehát minél nagyobb igény van egy parkolóhelyre, annál magasabbra lehet tolni az árakat, de hogy itt alapvetően a fluktuáció elérése a cél, hogy legyen a állandóan szabad parkolóhely, mert mondjuk az se lenne jó a betegeknek, hogyha az olcsó és mindenki által megfizethető parkolás miatt nem tudna egyik hozzátartozó a másik miatt, mert a másik még benn van és bőven örvendezve használja a parkolót, tehát hogy ez egy ilyen kényes egyensúly, az viszont felvethető, hogy miért nem gondoskodik mondjuk a környéken a kórház egy olyan elérhető... Mert még orvosai és ápoló is nincsenek. Mert még orvosai és de parkolóhely. Van egy nagyon jó példa egyébként Óbudán, én ott voltam polgármester jelölt, tehát Fideszes ott is az önkormányzat, de vannak jó dolgok, amiket igenis példaként kell emlegetni. Az óbudai szakrendelőben a Vörösvári úton az ember behajt a parkolóba, ami rámpás, kap egy parkolójegyet, felmegy az orvoshoz, bejelentkezik, vár 6 órát, és akkor ugye sorra kerül, majd a végén lepecsételik neki a parkolójegyet, és így lent a portánál ugye ingyen távozhat. Hogyha nem, nincs rajta pecsét, akkor igenis ki kell fizetnie azt a parkolási díjat, ami ott van. És nagyjából úgy van, gondolom, kalibrálva az a parkolóhely, hogy a forgalomnak megfelelően a rendelőintézetbe érkező emberek ott le tudnak parkolni. Tehát, hogy lehet megoldani ezeket a dolgokat úgy, hogy betegbarát és emberbarát legyen. Egyrészt nincs pénz, másrészt meg azt, hogy mindenki jusson parkolóhelyhez. Tehát pontosan a fluktuáció nem hogy... fog működni, mert ha mindenki 6-8 órát vár, már pedig annyit hát, vár, akkor... Akkor itt több rétű a probléma. Lenne igen. pénz a normális az egészségügy normális működtetésére, akkor nem várnának annyit a parkolóban, és nem kellene megsarcolni még a parkolásért is a betegeket. Nekem inkább az a problémám ez a hír, hogy akárhonnan fogom meg, ez mindenképp necces. Tehát, hogy tök igazatok lenne, hogyha ha egy működő demokráciában jelenik. Nekem ennek a hírnek az a része... nem tetszett, ahol ott van kivételként, ami egy normális országban kivétel lenne, hogy mozgássérült kártyával ingyen lehet továbbra is parkolni. Nem tudom, hogy csak az elmúlt évek frusztrációja bennem, ami az első gondolatom az erről, hogy ja, valakik nem tudtak elég közel parkolni a saját irodájukhoz, azok az igazgatók vagy osztályvezetők. Mert hogy ott van a parkolóház, és arra irányítják az embereket, tehát az ő fejükben is megfordult az, hogy az igény arra, hogy ezek szerint sokkal több parkolóhelyre lenne szükség. Ha benne a kert, vagy a kórház területén nincs elég hely erre, akkor arról kéne gondoskodni inkább, hogy legyen egy olyan parkolóház, ami a kórházhoz tartozik,
Ebben az esetben, ha 6 órát kell várni az ügyeleten egy pecsét tekintetében, a parkolóházba is ingyen kéne parkolni, hiszen nem véletlen az ember nem csak láblogatásból jár a kórházba. Ha meg ki akarja használni az ingyen parkolást, akkor arra meg kell egy eszköz. Tehát erre lehetnének megoldások. Ebben az esetben, amiről itt most szó van, ez elég pénz szerintem se termel egy évben a kórháznak, hogy erre lehessen fogni. Igazából a problémát nem oldja meg. Tehát, hogy itt valami, pont ez a problémám ezzel, hogy bármik részről... Ilyen szervezési, átgondolatlan, nyilván nem akartak egy-egybe kiszúrni a betegekkel, de annyira elsikkadnak, a vége az, és mindig az a vége, jönnek a patkányok, nem lehet kifizetni a kórházat, tehát, hogy ha nem akarnak kiszúrni a betegekkel, akkor nem fél órában állapították volna meg. Tehát, hogy én nem tudom, az elmúlt hónapban kétszer kellett kórházba, mert ugyan biciklivel tettem ezt, és nem autóval, de az idő, de arra, hogy mennyit kellett várnom csak arra, hogy a recepciót, ha leüssek az osztályig, az mind a két esetben több volt, mint fél óra is, ezért ezek belvárosi kórházak voltak. Tehát fél óra alatt az ember nem tudja, ha az idős vagy a beteg édesanyját viszi, vagy akár csak egy bármilyen sérüléssel valakit befül, nem járod meg a kocsiig. Most be kell rekeszteni ezt a beszélgetést, mert hogy Egonnal sem szeretnénk kiszúrni, aki már ott van az Egyenes Beszél stúdiójában, hogy elmondja, hogy ki jön. Egyet tudunk, Helmeci László jön, és mindannyian nagyon várjuk, hogy mit mond majd neked. Szia! Hát én is kíváncsian. Szia! Jó estét kívánok a kedves nézőknek. Remélem a nézők is, hogy a Csengeri asszony ügye, vagy Kósa Lajos ügye, vagy kettejük közös története, nem tudom, mindesetre eléggé népmesei, és hogy vannak-e újabb népmesei fordulatok, talán az ügyvédtől megtudhatjuk, aki a Csengeri asszony ügyvédje. Őt pedig már nem az ügyvédet, hanem az asszony, ma 4,5 órán keresztül hallgatta ki a rendőrség. Várom tehát az ügyvéd urat. Előtte beszélgetünk majd a török nyelvcsaládról, meg mindenféle ezzel kapcsolatos dologról, az Európai Unió szétesésének magyar kockázatáról, meg például arról is, hogy mondjuk meghosszabbítja a migrációs válsághelyzetet Orbán Viktor, miközben 13 menekültet tartóztatott fel és le a magyar határőrizet az elmúlt hónapban. Szóval van itt téma bőven Kunce Gáborral, az SZDSZ és Nendvai Ildikóval, az MSZP korábbi elnökével. Egyetlen hatra fogható LMP-s politikus látszik a mezőn, ő a társ nélküli társelnök, Keresztes László Lóránt, aki most már frakcióvezető is. Nem tudom, hogy jobb hiány, vagy azért, mert ő ezt szerette volna vállalni, és büszkere, hogy elvállalhatta, el fogja nekünk mondani. Lehet gondja elég, mert például Szabó Szabolcs ultimátumot adott, a párt támogatói a felére estek vissza már létszámukban. Ezekről is kérdezem majd. Puccs készül-e a liberálisoknál? Fodor Gábor, Csermel Ádám elnök helyettes váltana a hírek szerint, hogy Fodor Gábor ellenére vagy sem, azt nem tudjuk, de majd talán kiderül. És közben az is tényszerűnek látszik, hogy az ÁSZ inkasszója nyomán a liberálisoknak egy petákjuk sem maradt. Csermel Ádámot várom. Egyáltalán a kérdés persze az is lesz, hogy valódi párt-e még a liberálisok. László Imre hétfő esti ígéretének megfelelően ma fogta magát és elment egykori munkahelyére, ahol főigazgató volt ő maga is korábban, a Honvéd kórházban, hogy megtudja, hogy mi történt a sürgősségi osztállyal, meg egyáltalán mi történt ezzel a kórházzal. Beengedték, és hogy mit tapasztalt és mit tudott meg most már országgyűlési képviselőként, ezt le fogja nekünk a Kontrában mondani, ahol majd őt, a DK politikusát kérdezzük. Tehát mindjárt kezdünk 7-kor. Köszönjük szépen, tehát akkor sok-sok kérdés és sok-sok válasz az Egyenes Beszédben. Nektek is köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Önöknek is az Egyenes Beszéd, tehát a híradó után, holnap este pedig a Naphírében várom önöket. Szép estét!